So the next person who's coming up to share, a következő, aki most megosztja veletek a dolgokat. I met some 18 months ago. Nagyon sok hónappal ezelőtt találkoztunk. Hey. You can do that too, or you can fix it. I met 18 months ago. 18 hónappal ezelőtt találkoztunk. We ran our first Awakening Business in Australia. Ausztráliában tartottuk az első Awakening Business alkalmat. And I rang his business partner, Dave Hodgson. És David Hodgson az ő üzleti partnerét ismertem. Who I'd met and spent a bit of time with. Akivel találkoztam már korábban, és egy időt töltöttünk együtt. Dave Hodgson wasn't able to come. Dave Hodgson nem tudott eljönni. But he said, de azt mondta, Dave from the Sunshine Coast, hogy David a napsütött partról, might be able to. lehet, hogy el fog tudni jönni. We hadn't met. Nem találkoztunk előtte. I rang him. Felhívtam. Asked if he could come and share at Awakening Business. Megkérdeztem tőle, hogy jönne és tudna részt venni. And he said, yes. És igen mondott. It wasn't even a question. Még csak kérdése sem volt. He paid his own fare down. Kifizette a saját költségeit. Though I would have gladly paid for it. Igen, ez nagyon öröm volt. Paid his own hotel. És fizette a saját hoteljét. Paid his own way. Saját minden eszközét. And came down and did a brilliant job. És eljött, és egy fantasztikus munkát végzett. A couple of months later, pár hónappal később, I had the privilege of accompanying Dave on a missionary outreach revival. Az örömért, hogy csatlakozhattam hozzá egy ilyen ébredési missziós úton. In Ethiopia. Etiópiába. It was there that I got to learn the heart of the man. És ott meg tudtam ismerni a szívét ennek a férfinak. The man that would do anything for Jesus. Annak a férfinak, aki bármit megtesz Jézusért. The man who loves extremely well. Aki extrém módon és nagyon jól szeret. He honors well. És aki megtiszteltetést ad. He had his whole family at this outreach in Ethiopia. Az egész családja ott volt ezen a missziós úton. How he loved on his wife. És láttam, hogy szereti a feleségét. And loved on his kids. És a gyermekeit. And loved on the rest of us, part of the team. Mindannyiunkat is nagyon-nagyon szeretettel kezelt. Was outstanding. És ez kivételes volt. He is love in action. Ő a szeretet a gyakorlatban. He's humble. Nagyon alázatos. Humorous. Nagyon jó humora van. Not handsome. Nem helyes. Can't be perfect, alright? Nem ez tökéletes, nem. What you're about to get is amazing. So get your pens out. Kapni fogtok, az fantasztikus lesz, úgyhogy jegyezzétek a tollaitokat. If you have questions, write them down. Hogyha vannak kérdéseitek, írjatok le. Expect the voice of God to flow through him. Várjátok el azt, hogy az Istennek a hangja fog átjönni rajta keresztül. And land here in the heart. És az landoljon a szíveteken. Remember, we're unlocking. Emlékezzetek arra, hogy mi kinyitunk dolgokat. So could you please stand and make welcome my friend? Úgyhogy kérdőgáltok fel és üdvözöljetek a barátomat. David Leslie. David Leslie. Sziasztok! Sziasztok! You don't need to translate, do you? I'm Hungarian. I just look Australian, that's all. Well, it's wonderful to be here. I love this country. I was here this time last year. Tavaly voltam itt először, már most másodszor vagyok, nagyon szeretem ezt az országot. And I loved the snow. Szeretem a havat. It was nice and cold for me. Nagyon jól esik ez a hűvös, a hónap idegen. Because at this time of year it's summer in Australia. Nálunk ebben az időben most itt nyáron Ausztráliában. 39 degrees Celsius. 39 fokos hőség. That's hot. Elég forróságban. So it's good to be here in the cool weather. Jó most itt lenni ezen a szép hűvös időben. Now, a bit about me. I'm married. Tehát pár szót magamról, nős vagyok. To my wife. Feleségemmel. Yeah, that's good. That's a good start. I have 3 children. 3 gyerkőcünk van. To my wife. A feleségemtől. A feleségemnek is 3 gyerkőcünk. Yes. I run 11 companies, trusts and ministries. És 11 céget, vagy alapítványt, vagy szolgálatot vezetek. But my whole goal with that is to fund the kingdom of God.
De a fő célom az mindezzel, hogy Isten királyságát, Isten országát szeretném finanszírozni. To bring influence and affluence to build the kingdom. Hogy befolyást tudjunk gyakorolni és kihatással tudjunk lenni a környezetünkre Isten királyságára. And today I'm representing a ministry, one of our ministries called Kingdom Investors. És jelen pillanatban pedig a királysági befektetők Kingdom Investors című vagy nevű szervezetet képviselem. And our whole goal of Kingdom Investors is this. Ennek a szervezetnek a fő célja az, is to train you to have more influence and affluence so you can build the kingdom of God. Hogy hogyan tudsz több befolyást gyakorolni, kihatással lenni, annak érdekében, hogy hozzájáruljál Isten országának az épüléséhez. Who would like more influence and affluence to build the kingdom of God? Ki akar közöttek több befolyást gyakorolni a környezetére? Okay, good. You're in the right room. Okay, akkor jó helyen jársz. Our teachings have been translated into 72 languages across 164 countries. What is translated? Our messages. In 72 languages. 72 nyelvre lefordították már a kiadványainkat. In 164 countries. 164 országban jelentek meg kiadványaink. Over the last 2 years, it's gone out to 60 million people around the world. Az elmúlt 2 évben mintegy 60 millió embert értünk el a kiadványainkkal. Why do I tell you this? Miért mondom el ezt most nektek? Why is it spreading so quickly? Miért töltök ezzel időt? Because the teachings work. Azért, mert ezek a tanítások, amiket terjesztünk, ezek működnek, működőképesek. And why do they work? És mit tesznek? Because they're from the Bible. Miért működőképesek a tanítások? That's why they're spreading. They come from That's why they're spreading. From the Bible. Mert a Bibliából származnak a tanítások. Ezért terjesztjük ezt. Now I just want to ask before I start, how many people run a business? Hányatoknak van saját Just put up your hand. vállalkozása? Run a business. Kinek saját vállalkozása van? Föltenni a kezét. Okay. Alright. How many people are employed by someone in business? Hányan vagytok alkalmazotti státuszban valakinek a vállalkozásában? Okay. And how many are looking to change or find a job or start a new business? Hányan szeretnétek változtatni ezen, és így akár egy saját vállalkozást elindítani? Okay, thank you. All right. Okay. So looking around the room there, that's quite evenly divided. Körülbelül fele-fele arányban vagytok. Now maybe some of you in the room today are going through hard times. Lehet, hogy vannak közöttek némelyek, akiknek nehéz időszakokon kell keresztül mennie most. Maybe some of you have come today and you're really discouraged. Lehet, hogy úgy jöttél most ma ide, hogy teljesen el vagy csüggedve. Maybe some of you have large businesses and you're doing really well. Lehet, hogy nagy vállalkozásod van, és tényleg jó menő vállalkozásod. Or maybe some of you are in a part of your life where you're thinking, I need a change. Vagy lehet, hogy az életednek olyan szakaszába jutottál, ahol azt mondod, hogy változtatnom kell. I believe no matter where you are on that spectrum, akárhol is vagy ebben a spektrumban, this message I have for you today and tomorrow az az üzenet, amit ma el szeretnék mondani neked, meg holnap, can completely transform your life and your business. Teljes mértékben meg tudja változtatni az életedet és a vállalkozásodat. Because I believe we are in critical times in history. Mert úgy gondolom, hogy a történelemnek kritikus pontjára érkeztünk. And God is raising up a new army. Isten egy új hadsereget állít föl. And this time it's the faceless and the unknowns. Most pedig egy olyan hadsereg ez, ami nem a nagy arcáról híres, vagy nem a nagy nevéről híres. I believe he's saying there's a new hour and a new day. Egy új éra kezdődött, egy új korszak, időszak kezdődött el. And I believe you are here by no accident today. És azt is abban is hiszek, hogy nem véletlen kerültél ma ide. Let me tell you a story. Hadd mondjak el egy történetet. Many years ago, Sok évvel ezelőtt, I was in the cycle of life. ahogy én is az életemnek éltem a maga idején. Church on Sunday, business during the week. Vasárnap gyüli, a hétközben pedig business. And it would repeat itself week after week, year after year. Hétről hétre, évről évre ez ismétlődött. And I was so frustrated. Annyira frusztrált voltam már. I said, surely this isn't Christianity. Mondtam magamban, biztos, hogy nem csak erről szól a kereszténység. Business, church, social get-togethers. Hogy csak business, gyüli, és aztán szociális időtöltés. When I read the Bible, my life didn't make sense. Ahogy olvastam a Bibliát, egyszerűen nem tudtam értelmezni az életemet. My life compared to the scriptures did not make sense. Összehasonlítva az én életemet az igével, a Bibliával, egyszerűen nem egyezett a kettő. I'd flick through the Bible. Lapoztam a Bibliában. And I'd see these men and women sold out for Jesus Christ. Láttam ezeket a férfiakat, nőket, ahogy teljesen letették az életüket Jézus Krisztusért. And I thought my life looks nothing like that. Mondtam, az én életem egyáltalán nem hasonlít ehhez. I would read stories about giants of faith.
Ha olvastam történeteket az Isten nagy hit hőseiről. You know, people like Reinhard Bonnke. Olyan emberekről, mint Reinhard Bonnke. Business people that I know. Vagy vállalkozókról. They're impacting nations. Akik nemzetekre tudtak befolyást gyakorolni. Saving souls. Akik mentették az emberek lelkét. And I thought, I would love to be like that. Mondtam, de szívesen lennék is, én is ilyen ember. But I was so frustrated. De annyira frusztrált voltam. I thought, where is my breakthrough? Gondoltam magamban, hol az áttörés az én életemben? Maybe some of you feel that today. Lehet, hogy ma is te is így érzed magad. Where is my breakthrough? Hol van az én áttörésem? Where is that new job? Hol van, mikor jön az új munkahely? Where is that money I need to fund the kingdom? Hol van az a pénzösszeg, amit be kell majd fektetnem Isten országának a finanszírozására? Where is that money to feed my family? Hol van a pénz, amivel a családomat el tudom látni? Or maybe some of you in this room are extremely successful. Lehet, hogy vannak olyanok itt közöttetek a teremben, akik nagyon sikeresek. But something still doesn't make sense. És valami mégsem stimmel nálatok. This message is for you. Akkor nektek szól ez az üzenet. I realized if I wanted to make a difference in the world, tehát rádöbbentem, hogy én is szeretnék valami változást hozni, okozni ebben a... I couldn't confine my Christianity to an experience on a Sunday. Nem tudtam csak arra korlátozni a kereszténységemet, hogy vasárnap átélek valamit. Something had to change. Valaminek meg kellett változni az életemben. Something had to change. Valaminek meg kellett változni. And something did. És meg is változott. 4 words. 4 szóból áll. These 4 words changed my life. Ez a 4 szó megváltoztatta az életemet. It gave me breakthrough when I thought breakthrough was impossible. Áttörést adott nekem abban a helyzetben, amikor azt gondoltam, hogy lehetetlen áttörni. It gave me a new intimacy with Jesus. Egy új bensőséges kapcsolatot szerzett ez nekem Jézussal. And it took me to a level of influence and affluence in the world where I never thought it was possible. És egy olyan szintre emelt, ahol olyan befolyással tudtam lenni a környezetemre, a világra, amiről soha nem gondoltam volna, hogy lehetséges. And I believe God wants to do the same with you today. Tudod, és abban hiszem, hogy Isten ma este, vagy ma ugyanezt meg akarja tenni a te életedben is. And you may ask me, what are those 4 words? Lehet megkérdezed, na mondd már el ezt a 4 szót. You may ask me. Lehet, hogy megkérdeztél. What are they? What are those 4 words? Mi ez a 4 szó? Missä niissä on? Mitä niissä on? What, is that right? Oh my. Okay. Se stop. Yeah. Okay. These 4 words are God's will, God's way. Ez a 4 szó az azt jelenti, vagy ez a 4 szó, amit szeretnék mondani nektek, Isten akarata, Isten útján. The depth of these 4 words is incredible. Megdöbbentő mélysége van ennek a 4 szónak. What do I mean by God's will? Mit értünk most az alatt, hogy Isten akarata? God's will is the assignment He has for your life. Isten akarata az elhívás, az a küldetés, amit Isten a te életedre nézve, te rád vonatkozóan eltervezett. What is your assignment? Mi a te küldetésed? Is what God has asked you to do, which is different to the person next to you. Az, amit Isten tőled kér, hogy tedd meg, ami teljesen más, mint a szomszédod életében. Think about this. Most gondolj erre. Before you were born, már mielőtt megszülettél volna, God wove you in your mother's womb. Isten formált téged az anyukádnak a méhében. He thought about you before you were born. Már gondolkozott rólad Isten, mielőtt megszülettél volna. Isn't that incredible? Nem megdöbbentő? All your days were ordained before you were born. Isten elrendelte a te napjaidnak a számát, már mielőtt megszülettél volna. God was in heaven. Isten fenn a mennyben. He thought, I'm going to have this person enter earth in Budapest. Eltervezte, látta fenn a mennyben, és azt mondta, oké, eltervezem ennek a kis emberi lénynek az életét itt a földön, Budapesten. Or whatever country or city you come from. Vagy ahonnan éppen jössz, városból vagy országból. And thought about the family you would be born into. És Isten eltervezett számodra egy családot, amiben beleszületsz. The culture you would grow up in. Hogy egy kultúrába belehelyez téged is. The experiences you would have. The experiences you would have. A tapasztalatok, azok a megtapasztalások, amiket majd megszerzel. And the giftings that He would put on your life. És azok az ajándékok, talentumok, amiket Isten az életedbe helyez. So you could fulfill a purpose on earth. Azért, hogy azt a célt, amit Isten kitűzött eléd, el tud érni. You see, for me, ami engem illet, multiplication and influence didn't come until I did God's will, God's way. Amíg nem jutottam el oda, hogy Isten akaratát, Isten útján, módján
elkezdjem megcselekedni, addig nem volt hatékony az életem, addig nem tudtam befolyással lenni a környezetemre. And we're seeing this all around the world. És ugyanezt látjuk mindenütt a világ minden terén. A few examples. Néhány példa. We have an unemployed man. He couldn't find a job. Volt valaki, aki munkanélküli volt, nem talált magának munkahelyet. He'd been to 90 interviews. 90 állásinterjúra ment el. When he tapped into his assignment, amikor viszont belelépett az ő küldetésébe, the next interview he went to, he got the job. A következő állásinterjún megkapta az ottani munkahelyet. My business partner, az üzleti partnerem, he was broke, in debt. Teli volt adóssággal. $72,000 in debt. $72,000 adóssága volt. That was about 13 years ago. 13 évvel ezelőtt. Impossible situation. Lehetetlen helyzetbe került. Couldn't put food on the table. Nem tudta a családját eltetni, ellátni. And when he tapped into his assignment, de amikor belelépett az ő elhívásába, and when he did it God's way, Isten útján, módján, he is now a billionaire. Már milliárdos. And he's funding the gospel around the world. És az egész világon finanszírozza az evangélium terjesztését, hirdetését. Because the favor of God is attached to the assignment and not you as an individual. Azért, mert Isten jó indulata, jó akarata az igazából nem a személyedhez kötődik vagy kapcsolódik, hanem a te elhívásodhoz, amit betöltesz. Did you hear that? Ezt hallottátok? Say it again. Még egyszer. No, I'll say it again. You don't say it again. You don't interpret saying it again. Anyway. Tehát ezt a még egyszer, ezt nem kellett volna még egyszer. Your favor is attached to your assignment. Hát az a jó indulat, jó akarat, amit Isten irányodban kinyilvánít, az nem a személyedre vonatkozóan érvényes, hanem a te küldetésed. Did Noah need God's favor to build the ark? Yes or no? Noénak szüksége volt Isten jó indulatára, jó akaratára, ahhoz, hogy a bárkát fel tudja építeni? Yes. Igen. It was mission impossible. Ez egy lehetetlen küldetés volt. He needed God's favor. Isten segítségére, jó indulatára volt szüksége ehhez. And here's a key to your assignment. Ugyanígy neked is, a te küldetésedhez ez a kulcs. When God gives you your assignment, amikor Isten a te küldetésedet megmutatja neked, it's going to be mission impossible. Akkor az számodra lehetetlen küldetés lesz. Because if you know you can do it without God, mert ha tudhatnád, hogy hát ezt úgy is meg tudod csinálni Isten nélkül is, you don't need God. Akkor az nem Istentől van. True? Így van. Think about all the men and women in the Bible. Gondold át a Bibliának az összes férfi, a nője, szereplője. They needed the favor of God to complete the assignment. Istennek a jó akaratára volt szükségük, hogy az elhívásukat be tudják tölteni. You see, before you were born, God set you apart. Tehát Isten azt mondta, már akkor elválasztotta téged, mielőtt megszülettél volna. Think about this. Ezen is gondolkodj el. Do you have can openers in your kitchen? Do you have can openers? Konzervnyitók vannak otthon a konyhában nálatok? Everyone have can openers? Mindenkinek van konzervnyitója. Okay, congratulations. Gratulálok. What does a can opener do? Mit tesz egy ilyen konzervnyitó? What is it designed to do? Mi a célja, hogy miért csinálták? Gyártották. Is it designed to cook food? Azért, hogy ezzel főzzél? No. Nem. Is it designed to control the television? Ez a távkapcsoló, távirányító tévéhez? No? No. Okay, good. You're very smart. Látják, arra nem jó. It is designed to open cans. Arra való, hogy konzerveket kinyissál vele. So what happened? Tehát mi történt? One day, someone woke up. Egyszer valaki fölébredt egy reggel, and thought, I am going to create something that will solve the problem of unopened cans. És azt mondta magával, most megoldom a bontatlan konzervek problémáját. And someone designed and crafted a can opener. És valaki megtervezett és eltervezett egy ilyen konzervnyitót. Before you were born, mielőtt te megszülettél volna, God says, I'm going to craft something. Isten azt mondta, valamit én is létrehozok, megteremtek. That's going to solve a problem on earth. Ami meg fog oldani egy problémát itt a Földön. I'm going to craft you and you. Téged és téged kiformálnak. To specifically fulfill that purpose or assignment. Hogy ezt a célt, ezt a küldetést, elhívást te rajtad keresztül Isten betöltse. This is exciting. Nagyon izgalmas dolog. This is exciting. Izgalmas dolog. You were made for a specific purpose. Egy különleges célra teremtett Isten téged. There is only one can opener in your house. A te
házadban, otthon, lakásodban csak egy konzervnyitó van. To fulfill a specific purpose. Hogy egy különleges célt vagy küldetést azzal betöltse. And there is only one of you in the house of God. Isten házában belőled is csak egy van. To fulfill a specific purpose. Hogy egy különleges célt te általad Isten betöltse. So what happens if you tap into that? És mi történik akkor, amikor ezt elkezded megtenni? So when you hear that today, amikor ezt hallod ma, some of you are like, well, could God use me? Azt mondod, hát mire is használhatna engem vajon Isten? I'm too old. Mert túl öreg vagy. I'm too young. Túl fiatal vagyok. I don't have that problem, the young one. So it's okay. Ja, ez nem az egy probléma, hogy túl fiatal. Okay, sorry. No, that's okay. You're doing well. Everyone sometimes, or people go through life and they get discouraged. Mindannyian, ahogy éljük az életünket, elcsüggedünk. Could God ever use me? Isten valamikor is használhatna engem? I don't have what it takes. Nincs meg hozzá a képességem, mondom. Well, it turns out when you look through the Bible, hogyha ezt átnézzük a Bibliát, rengeteg ilyen sztorit látunk. When the men and women in the Bible were given their assignments, amikor Isten átadta a megbizatásukat egyes embereknek, many of them responded out of discouragement. Nagyon sokan úgy reagáltak erre, hogy elcsüggedtek. Think about Moses. Gondolj Mózesre. When Moses was asked to bring 2 million people out of Egypt, amikor Isten azt mondta neki, ezt a 2 millió embert hozd ki Izrael, Egyiptomból. He said, I can't do it. Mózes azt mondta, nem vagyok rá képes. I've got a speech problem. Nem tudok beszélni, tadogok. He didn't think he had what it took. Mózes azt mondta, nincs meg hozzá az eszköztára, hogy ezt megcsinálja. You know, theologians believe Moses had a very high voice. Tudjátok, a teológusok azt gondolják, hogy Mózesnek nagyon magas volt a hangja. A high-pitched voice. Igen, magas hangvételű, tehát magas volt a hangja. Can you imagine vékony that? hangja volt. Can you imagine Moses taking 2 million people from Egypt going, come on, let's go! El tudjátok képzelni? Mózes 2 millió izraelitát kihoz Egyiptomból, és így mondja nekik, hogy gyertek gyorsan, induljunk! He did that well. Think about David when he was anointed to be king. Gondoljatok Dávidra, amikor felkentették, hogy király legyen. Everyone judged him. Mindenki megítélte. You can't be king. Nem lehetsz te a király. Have you ever felt that before? Érezted már így magad? Have you felt judged by other people? Érezted magad, amikor megkritizáltak mások téged? Told that you can't do it. Elmondták, hogy te nem vagy rá alkalmas. Think about Joseph. Gondoljatok Józsefre. He was given the assignment of managing the biggest financial collapse in history. Istentől azt a megbizatást kapta, hogy a világtörténelem legnagyobb krachját vezényelje le. He was incorrectly judged. Összeomlását. All of these assignments were mission impossible. Ezek a megbizatások mind ilyen lehetetlen küldetések voltak. But my point is, they all went ahead with each of those assignments. De amit akarok mondani az az, hogy ennek ellenére mindannyian mentek előre és neki fogtak. Because God's favor was applied to the assignment. Azért, mert Isten jó akarata megnyilvánult az életükben, amikor elkezdték tenni ezt a meghívást, ezt az elhívást. You see, God's favor doesn't operate on you if you're outside of your assignment. Tehát Isten jó akarata nem fog működni az életedben, hogyha az elhívásodon kívül állsz. If you're sitting at home, hogyha például watching TV, hogyha esetleg otthon vagy, nézed a tévét, you know, whistling, csak otthon ülsz, fütyörészel, doing nothing for the kingdom, semmit nem teszel a királyságért, Isten országáért, drinking some water, csak állandóan iszol, vizet iszol, watching the TV, nézed a tévét, repeating that week after week, hétről hétre csak ezt csinálod. Going to church on Sunday, singing a song. Vasárnap elmész a gyűlibe, elénekelsz néhány dalt. And you're crying out to God. És kiáltasz Istenhez. God, where's the answered prayers? Ó, Isten, hol vannak a megválaszolt imáim? Where's your favor? Hol van a te jó akaratod iránt? Where's your blessings? Hol a te áldásod? Where are they? Hol vannak ezek? Well, they're not there. Nincsenek. Because the favor is attached to the assignment. Azért, mert Isten jó indulata, jó akarata a te elhívásodhoz kötődik. Think about it from God's perspective. Nézz erre, vagy gondolj erre Isten perspektívájából. If He looks down from heaven, hogyha lenéz a mennyből, and He sees you and you're out there and you're saving souls, látja azt, hogy te munkálkodsz és mented a lelkeket, or you're funding the kingdom, vagy
finanszírozod Isten or királyságát. you're just doing what the Lord has asked you to do. Vagyis pontosan azt teszed inkább mondjuk így, amit Isten megkért, hogy It tegyél. could be as little as you going over to your next door neighbor's house. Lehet, hogy csak arról van szó, hogy átmész a szomszédodhoz és beszélsz vele. You say, there is my boy, there is my girl. És akkor Isten azt mondja, aha, ez az én fiam, ez az én lányom. I'm going to help them fulfill their assignment. Segítek nekik, hogy be tudják tölteni az elhívást. That's where the favor operates. Így működik Isten jó akarata. So when you look through the Bible, Amikor megnézzük tehát a Bibliát, all these men and women were promoted. Isten előléptette ezeket az embereket, férfiakat, nőket. What were the 4 things that enabled them to fulfill and find their assignment? Mi volt az a 4 dolog, ami képesítette őket arra, hogy betöltsék az elhívásokat? All right, let me go through the first area. Az első területet vegyük át. Let's look at the life of David. Nézzük meg Dávid életét. David was part of a family with 7 other brothers. Dávid egy olyan családba született, ahol még 7 testvére volt. Samuel came and anointed David. Sámuel eljött, felkente Dávidot. All his brothers said, no, David's the shepherd out there. He can't be chosen. Dávidnak a testvérei, a bátyjai mind mondták, biztos, hogy nem Dávidot választotta ki Isten. Ő csak kint őrizze csak a bárányokat, a jókat. But God chose David. De Isten Dávidot választotta. The least likely choice. A legkevésbé valószínű választás pont őre esett. If David was to walk in the room now, Hogyha most Dávid bejönne ide ebbe a terembe, you wouldn't notice him. akkor észre se vennéd őt. He didn't walk with that stature. Nem az a nagy termetű valaki volt, aki egyből magára mondta But figyelmet. something attracted God to him. De mégis valami Isten figyelmét felkeltette. What was that? És mi volt ez? We read in 1 Samuel 16:7. Az 1 Sámuel 16:7-ben azt olvasjuk. The Lord does not look at the things people look at. Isten nem arra néz, amire az emberek néznek. People look at the outward appearance. Az emberek a külsőséges dolgokra néznek. But the Lord looks at the heart. De az ember szívét nézi. David spent hours on the development of his heart. Dávid hosszú órákat töltött azzal, hogy a szívével foglalkozol, hogy Isten keres. When I say his heart, Ugye amikor azt mondjuk, hogy a szívét, I'm talking about his intimacy with the Lord. akkor amikor a szívéről beszélek, akkor a bensőséges kapcsolatáról beszélek az Úrral. Let me ask you a question this morning. Hadd kérdezzek meg valamit ma reggel. Where are you at with your intimacy with the Lord? Hogy állsz az Úrral való bensőséges kapcsolat területén? Not what other people would say, what would you say about yourself? Nem az, hogy mások mit mondanak rólad, hanem hogy te magadat hová sorolnád most be. If Jesus was to walk in here right now, Hogyha Jézus most itt belépne, and we asked Jesus one question, és egy kérdést tehetnél fel Jézusnak. who do you really know in this room? Egy kérdést tehetnénk fel Jézusnak, kit ismersz valójában itt ebben a teremben? Who are you really intimate, Jesus, with in this room? Kivel vagy bensőséges kapcsolatban Jézus most ebből a teremből? Would he pick you? Téged választanak ki? Or would it be a different answer? Vagy valaki mást? You see, the problem is, A probléma az, many of you have been convinced that the pleasures of life are more exciting than the relationship with Jesus. sokan egyszerűen abban a helyzetbe kerültünk, hogy az élet kellemes, kényelmes dolgai fontosabbá váltak az életünkben, mint a Jézussal való kapcsolat. You've been convinced that the responsibilities of your business and life are more important than time with Jesus. Vagy lehet, hogy oda jutottunk el, hogy az üzleteddel, a vállalkozásoddal kapcsolatos felelősségek, feladatok és így tovább jobban leterelik az életedet, mint sem, hogy még Istennel belsős kapcsolatban. Maybe it's not what you say, but it's how you live. Lehet, hogy másképp beszélsz, ezt nem mondod el így, nem ismered be, de az életed erről tesz tanúbizonyságot. Some of you right now are going through very tough times. Vannak közületek némelyek, akik nagyon kemény dolgokon mentek most keresztül. Maybe it's family loss. Lehet, hogy meghalt valaki a családban. Maybe you've been through bankruptcy. Lehet, hogy csődbe ment a vállalkozás. Maybe you're emotionally and physically distressed. Lehet, hogy érzelmileg, vagy fizikailag stressz alatt vagy. And you're thinking to yourself, I've got so many problems right now. És lehet, hogy azt mondod, Istenem, hát annyi problémám van jelenleg. If I could only fix these problems, Hogyha meg tudnám oldani ezeket a problémákat, then I would be okay with God. akkor utána lenne nekem is időm számomra. Then I would be intimate with Jesus. Akkor bensőséges kapcsolatot tudnék lenni Jézussal. Let me ask you a very important question. Hadd kérdezzek meg, nagyon fontos kérdést tettél fel. Are you open to the possibility Nyitott vagy arra a lehetőségre, that intimacy with Jesus could be better than the pain you're experiencing now? hogy a Jézussal való bensőséges kapcsolat lehet, hogy jobb lenne, mint az a fájdalom, amiben most éppen benne vagy. Could it be better than the addiction that you have now?
Lehet, hogy nem lehetne, hogy jobb lenne a Jézussal való bensőséges kapcsolat, mint az a függőség, az a szenvedélybetegség, amiben benne vagy most. Could it be better than the pleasures of life? Az élet gyönyöreinél lehet, hogy jobb lenne a vele való bensőséges kapcsolat? Could intimacy with him be better than fixing the problem you have right now? Lehet, hogy jobb lenne a vele való bensőséges kapcsolat, mint megoldani a problémáidat, amiben benne vagy? Where are you at with your intimacy? Tehát hol állsz, hol tartasz a vele való bensőséges kapcsolatban? I realized in that time of my life, many years ago, Hosszú évekkel ezelőtt én is észrevettem azt, rádöbbentem arra az életemben. I was sitting in a room like this, Ugyanígy én is ott ültem egy ilyen teremben, egy sorban. and I was hearing speakers like me. Olyan szónokokat, vagy prédikátorokat hallottam, mint most én vagyok. And I thought to myself, És azt gondoltam magamban, I'm not passionate about the kingdom. nem fűt a szenvedély Isten országával kapcsolatban. I've lost my zeal for souls. Elvesztettem azt a belső vágyat, azt a tüzet, hogy megnyerjek lelket. I've lost my passion for the kingdom. Elvesztettem a szenvedélyemet Isten iránt. I'm just going through the motions. Csak egyszerűen csak automatikusan megyek, mozgok. And I realized it was because of my lack of intimacy with him. És rádöbbentem, hogy ez azért van, mert nem vagyok bensőséges kapcsolatban Istennel. His most important command had become my last priority. Azért, mert az ő legfontosabb parancsolata az én utolsó prioritásommá vált. I want you to listen to this. Most ezt hallgassátok meg. Your productivity, prosperity, and your protection. A te produktivitásod, a te bővölködésed és a te védelmed. And your progress in advancing the kingdom of God. És abban, hogy mennyire tudod úgymond terjeszteni Isten királyságát. Is all directly related to your intimacy with the Lord. Mindez közvetlen összefüggésben áll azzal, hogy milyen bensőséges kapcsolatban állsz az Úrral. They are utterly inseparable. Ezeket nem lehet elválasztani egymástól. And without exception, Kivétel nélkül. when intimacy levels lapse, Amikor alacsonyabb lesz a bensőséges kapcsolatunk szintje, people, ministries, and assignments collapse. az emberek szolgálata, az emberek küldetése egyszerűen összeomlik. Let me ask you a question. Hagyj tegyél fel egy kérdést. What takes your affection away from the Lord? Mi az, ami elrabolja a te szenvedélyedet az Úr iránt? What takes your affection away from the Lord? Mi az, ami el tudja lopni a szenvedélyt az Úr iránt? A szívedből. I remember many years ago when I used to go to Africa. Emlékszem, hosszú évekkel ezelőtt, amikor többször mentem Afrikába. I have a little girl, she was 7 at the time. Volt egy kislány, 7 éves volt akkoriban. Blonde, mop of blonde hair, blue eyes. Your daughter? Yeah, Okay. yeah, to my wife. Sure. Az ő kislányáról beszélünk, meg a feleség kislányáról beszélünk. 7 éves, szőke, kékszemű. Yeah, okay, right. And she, before I went to Africa to preach the gospel, Mielőtt elmentem volna Afrikába, hogy prédikáljam az evangéliumot, she'd come and wrap her arms around me. oda jött hozzám, átkarolt engem, And she'd kiss me on the neck. a nyakamat megpuszítom. I'm not going to kiss you on the neck. Yeah. You don't have to interpret the kissing. Csókolást nem kell lefordítanom. Okay. And she goes, I love you, Daddy. És mondta, szeretlek apu! And I wrap my arms around her. Én is átkaroltam. I go, I love you, sweetie. Nagyon szeretlek, drágám. And just squeeze her. Már magamhoz szorítottam. I had tears streaming down my face. Csorgott a könnyen. And off I'd go. Utána pedig elmentem Afrikába. And I'd come back a few weeks later. Néhány héttel később visszaérkeztem. And I'd come into the driveway. Jöttem be a garázsfelajtóba. And I'd hear her open the door and she'd run out. Hallottam, nyílik a kapu, az ajtó, kislányom szalad elé. And she'd wrap her arms around me again. Átkarolt, átölelt. And she'd go, Daddy, I've missed you. Oh, Daddy, hiányoztál. I love you, Daddy. Szeretlek, Daddy. And I'd be kissing her neck. Megint elkezdem csikizem őt. And it was just awesome. Csodálatos volt. As a father, you love that. Apaként ez a legcsodálatosabb neked is. You love it when your children just come and wrap their arms around you. Szereted, amikor a gyerekeid odajönnek és beléd csimpaszkodnak. Who likes that? Ki szereti ezt még? Who likes it when someone wraps their arms around you and gives you a kiss? Ki az, aki szeret még, amikor átölelnek téged, megszorítanak, magukhoz szorítanak és adnak neked egy puszit? I mean, not just people in the street, I mean people you know. Most nem arra gondolok, hogy az utcán valaki oda megy hozzád, hanem aki ismer téged. So at that time I decided to buy an iPhone for my daughter. Abban az időben úgy döntöttem, hogy veszek egy iPhone-t a kislányomnak. And I go on a trip to Africa and come back. Elmentem Afrikába, utána hazajöttem. And I pull into the driveway. Jöttem föl a garázsot, megálltam.
You do cars well. Az autókat is jól lehet tolmácsolni. And I put the handbrake on. A kéziféket. That's good. And this time, I don't hear the door open. De nem hallottam, hogy nyílna az ajtó, a kapu. I'm like, where is she? Gondoltam, hol van a kislányom? Where's my hug? Hol van az ölelés? Where's my daughter? Hol van a kislányom? I walk inside. Bemegyek a házba, I knock on her door. bekopogok a kapun, ajtó. She goes, yes, Daddy. Hallom, azt mondja, igen, apu. I said, can I come in? Gondolom, bejöhetek? I walk in, Bemegyek. and she's on her bed on the iPhone like this. Ott ül az ágyán és nyomogatja az iPhone-t. I said, sweetie, it's me. Mondom, drágám, én vagyok az. She goes, oh, hi, Daddy. Azt mondja, igen, szia, apa. I'm like, where's my hug? De mondom, de hát hol marad az ölelés? She went straight back to the iPhone. Egyből visszamegy az iPhone-hoz. This is the point. Na, ezt akarom mondani. The thing I gave her out of love for her Az a dolgok, amit adtam neki az én szeretetemből. is the very thing that took her affection away from me. Ez volt az, ami elvette az ő szenvedélyét, irántam való szenvedélyét. My question to you, Most ezt kérdezem tőled is. what has the Lord given you Mi az, amit adott neked az Úr? that's taken your affection away from Him? Ami elrabolta tőled az ő iránta érzett szenvedélyedet. Maybe it's not an iPhone. Lehet, hogy nem iPhone volt az, amit kaptál tőle. Is it television, entertainment, social get-togethers? Lehet, hogy valami tévé, nagy tévé, vagy valamiféle szórakozás, vagy valamiféle szociális társasági élet. Is it your business, your work? Vagy lehet, hogy a bizniszed, a vállalkozásod, a munkád. What is it for you? Mi ez a te életedben? Is it just the busyness of life? Vagy lehet, hogy csak egyszerűen a túl sok munka, a dolog az életben. You know, sometimes we need to acknowledge that we've drifted from the Lord. Néha el kell ismernünk azt, hogy elsodródtunk az Úrtól. And we just got to put our phone back down. És ott meg kell állnunk. And we got to run into the arms of Jesus again. És megint oda kell futnunk az Úrnak a karjaiba. And say, I love you, Jesus. És azt mondani, hogy szeretlek téged, Jézus. I want to spend time with you, Jesus. Időt akarok tölteni veled, Jézus. And he's not going to say, well, if you do this all correctly, I'm going to love you. És ő nem azt fogja mondani, hogy oké, majd hogyha ezt jól csinálod, majd akkor szeretni fogok. He's just going to wrap his arms around you. Hanem ő azonnal átölel téged. He's going to say, welcome back. És azt mondja, na, de Isten hozott téged. I want that intimacy with you again. És akarom ezt a benső kapcsolatot veled. He's speaking to many of you in this room right now. És most sokatokhoz szól most ezen keresztül is. He's saying, come and sup with me again. Come and És azt mondja, hogy jöjj és vacsorálj velem megint. come back into relationship with me. Gyere vissza velem való kapcsolatba. This is the first key in finding your assignment. Ez az első kulcs ahhoz, hogy a te küldetésedet el tud végezni. Intimacy with the Lord. Az Úrral való bensőséges kapcsolat. Just like David had. Ugyanúgy, mint ahogy Dávidnak volt ilyen kapcsolata. Next one. Következő. Prophecy. Profécia. God can reveal your assignment through prophecy. Isten kijelentheti neked a te küldetésedet egy profécia által. Who has had a word from God before? Ki az, aki kapott már Istentől kijelentést? Okay, most of the room. Oké, legtöbben. That is from God. Ez Istentől van. He can give you keys when He speaks through prophecy. Ő kulcsokat tud neked adni, amikor proféciákon keresztül szól hozzá. I'm not going to spend time on this because of time, but prophecy is a key. És nem töltünk ezzel több időt el, de ez is kulcsfontosságú dolog, hogy proféciákat kapjál az Úrtól. I've just got to... This man here, you, Ez a testvér, aki most mutat, with the glasses on. szemüveges. Yeah? Yep, that's you. Igen. I just believe the Lord is saying this to you. Az Úr azt mondja neked, hisz meg vagyok róla győződve. There's been times in recent months Az elmúlt hónapokban voltak olyan időszakok, where you've been in the prayer closet. amikor a belső kamrádban, imakamrádban időt töltöttél. You've been praying. Imádkoztál. And I feel like the Lord is saying He has heard your prayers and He has bottled your tears. Has heard your prayers and bottled your tears. Put your tears in a bottle. He's collected your tears.
Ja, könyv, tears. Yeah. Not bottled your beers. Meghallgatta az imáidat, és összegyűjtötte a könnyeire. Okay. Yeah? Okay, it's going well. Működik, megtalál. And what you have prayed in the private place, És amit ott magadban imádkoztál, God is going to bring out in the public place. azt Isten majd ki fogja vinni a nyilvánosság elé. God is saying He's about to promote you. Isten azt mondta, hogy előléptett téged. He says, I love you, son. És azt mondja, hogy szeretlek téged, fiam. I'm proud of you. És büszke vagyok rád, fiam. And as you continue to seek me in intimacy, És ahogy keresel továbbra is engem bensőséges kapcsolatban, I will carry you and release you to a whole new level. én hordozni foglak téged, és fölemellek téged egy teljesen új szintre. Amen. Amen. So, intimacy, prophecy. The next two I'm going to shoot through really quickly. And this is so important. Tehát átvettük a bensőséges kapcsolatot, a második a profécia volt, a harmadik, nagyon gyorsan ezt is átveszünk, nagyon fontos. Your giftings and life training. A te talentumaid, ajándékaid, és az, hogy milyen edzésben vagy kiképzésen mentél keresztül az életedben. Let me give you some examples. Hagyj adjak néhány példát el. Think about Moses. Gondolj Mózesre. Moses was asked to take 2 million people out of Egypt Mózesnek Egyiptomból ki kellett hozni a to the 2 promised land. az ígéret földjére. Why did God choose Moses? Miért Mózes választotta ki Isten? Why? Miért? What was his natural gifting? Mi volt Mózesnek a természetes adottsága? His natural gifting was leadership. Vezetőség, vezetés. Not his voice. Nyilván nem a hangja miatt, It was leadership. de a vezetés. What was his life training? Milyen kiképzésen ment keresztül az életében? Where did Moses grow up? Hol nőtt fel Mózes? In Pharaoh's house for the first 40 years. Az első 40 évben a fáraó házában. And then 40 years in the wilderness. És utána pedig 40 évig a pusztában. He was the only one that could go back to Egypt and speak to Pharaoh. Ő volt az egyedüli olyan ember, aki vissza tudott menni Egyiptomba és tudott beszélni a fáraóval. Because it was his life experience that combined with his leadership to form the assignment. Azért, mert az életben megszerzett tapasztalatai az ő képességeivel összhangban képes volt arra, hogy az ő elhívását betöltse. Does that make sense? Ez ugye érthető. Each of you in this room have natural giftings. Mindenkinek vannak természetes adottságai. God has pre-programmed you with natural giftings. God has pre-programmed you. Yeah. Isten eleve beprogramozott téged már valamire, amikor adott neked természetes képességeket. Leadership, administration, computers, whatever, marketing, whatever. Vezetőség, adminisztráció, marketing, vagy bármiféle más természetes képesség. There's thousands of different giftings. Ezerféle különböző természetes ajándék van. But there's things that you do well naturally. Az, amit te természetes módon magadtól is jól csinálsz. God uses that for your assignment. Isten használni fogja ezt is a te elhívásodhoz. Think about your life training. Most képzeld el, hogy nőttél fel, mit tanultál meg az életed során. The experiences you've had over your life. Azok a tapasztalatok, amiket szereztél az életedben. Good and bad. Jó és rossz tapasztalatok. My wife. A feleségem. She went through a hard childhood. Nagyon kemény gyerekkora volt. She was abused. Kihasználtak szexuálisan, visszaértek vele. She tried to commit suicide in her teenage years. Tínédzser éveiben öngyilkos akart lenni, meg is próbálta. Now, this was part of her life training. Ez része volt az ő életének, annak a úgymond kiképzésnek, felkészítésnek, amin keresztül ment. None of that was a good experience for her. Egyik sem volt kellemes élmény a számára. And many of you maybe in this room have gone through similar things. És sokan itt közületek hasonló dolgokon mentetek keresztül. My wife worked out it was part of her life training to form her assignment. De Isten ezt föl tudta használni, hogy ez is része legyen az ő elhívásának az életében. So her natural gifting was listening. Tehát az ő természetes adottsága az volt, hogy oda tudott hallgatni, figyelni másokra. And because she went through those bad experiences, és azért, mert keresztül ment ezeken a rossz tapasztalatokon, she became passionate about setting women free from depression and anxiety. Ezért a szívének a szenvedélye akkor égett tűzben a feleségem, amikor más nőkért tudott imádkozni, és meg tudta szabadítani őket a félelemtől, a depressziótól. So she went and studied how to do that.
Elment ezért, tanulta ezt, beiratkozott iskolába, hogy hogyan kell ezt jól csinálni. And that combined with her natural gifting of listening and public speaking. És ez kombinálva az ő természetes adottságaival, hogy jól tud figyelni másokra, és nagy nyilvánosság előtt jól tud And that beszélni. formed her assignment. Ez mind megformálta, létrehozta az ő elhívását. Is that making sense? Ugye értitek? Think about David. Most gondoljatok megint Dávidra. David was in the wilderness. He was anointed, and then he went back into the wilderness. Ugye felkente Sámuel Dávidot, és Dávid visszament a pusztába. Now, some of you may feel like you're in the wilderness today. Lehet, hogy ma te is úgy érzed magad, hogy még mindig a pusztában vagy. And you're thinking to yourself, well, I'm in a dead-end job. És lehet, hogy azt mondod, hogy micsoda egy unalmas vaszak munkahelyem van. Or my family life isn't good. Vagy a családi életem borzalmas. Or I can't even find a job. Vagy nem találom magamnak munkát. Or I'm stressed in my work, or whatever it is. Vagy nagyon stresszel téged a munkahelyed. Bármi. But God uses the wilderness to prepare you for the palace. De Isten a pusztát használja arra, hogy fölkészítsen téged a palotában végzendő munkádra. David was anointed to be king. Dávidot már fölkenték, hogy király He legyen. had prophetic words over him. Ilyen? Prophetic words. Yes, kapott profetai kijelentéseket. So he should have just walked into the palace and said, "Hi, I'm the new king." Lehet, hogy azt gondolod, hogy igazából akkor Dávid akár el is indultott volna föl a palotába, és bemutatkozhatott volna, hogy sziasztok, én vagyok az új király. But he doesn't. He goes back into the wilderness and is chased by Saul. De nem ezt látjuk, nem ez történt, hanem visszament a pusztába, és menekült Saul elől. What did David learn in the pasture that prepared him for the palace? Mi az, amit Dávid megtanult a pusztában, ami felkészítette őt utána a palotára? In the wilderness, he practiced the slingshot. Például a pusztában a paritjával megtanult jól bármi. Yeah, like a real. Yeah, like that. Yeah. And he fought bears and lions. És oroszlánokkal, medvékkel küzdött meg. He was prudent in speech. Jól beszélt, megtanult jól beszélni. Now let me ask you this. Hadd kérdezek meg valamit. He's walking along one day. Dávid egyszer csak megy valahol. And he's dropping lunch off to the boys. And He's dropping lunch off to his brothers. yes. Tehát Dávid egy szép nap megy, és a testvérének éppen viszi az ebédet, ugye, ismerjük. And standing in front of him is this 9-foot giant. És ezt is szembe találja, és ott áll vele szemben nem messze, ez a 9 láb magas, 3,5 méter magas óriás. What did he need to take out that giant? Mire volt szüksége Dávidnak ahhoz, hogy le tudja győzni ezt az óriást? You tell me. Mondjátok meg. The slingshot. Így van, a paritjára. It was part of his natural gifting, right? Ez az ő természetes adottságainak egyik része volt, ugye? He had also been very intimate with the Lord. Ugyanakkor nagyon belsőséges kapcsolata volt az Úrral. So he had a confidence in the Lord, right? Másrészt erős volt a bizalma az Úr iránt. All his life training, he fought bears and lions. Ez egész élete alatt erre képezte őt ki az Úr, hogy medvékkel megküzdjön. All of this came together at that exact point in time. Oroszlánokkal, és minden ott kulminálódott ebben a pontban. And his divine destiny was released. Akkor lépett be az ő Istentől rendelt elhívásába. Is that making sense? Ugye értitek? This is how it happens. Így történik meg nálad is. And God can do the same with you. Veled is Isten ugyanezt meg tudja tenni. What is your life training and natural giftings? Mi a te természetes képességed, adottságod, és mi az a kiképzés, amin keresztül mész az életedben most? What are they? Mondd el, mi az? We normally spend the whole day doing this. Sorry? Egész napot eltöltetnénk most ezzel a kérdéssel. So I'm going through it quite quickly. Tehát ez így gyorsan átteszünk. But from this message, De ebből az üzenetből, if you're going to do anything, hogyha semmit nem is jegyzel meg, anything at all, semmit egyáltalán, get intimate with the Lord. akkor ennyit jegyez meg, hogy légy belsőséges kapcsolatban az Úrral. Anything. Take a day off work. Csak ezt hidd el magaddal, és működni fog. Well, yeah, ask your employer first though. Yeah. Vidd el magaddal ezt a munkahelyet, és persze kérdezd meg a főnöködet is, hogy mit szól hozzá. Because that's the start, that's the key. Mert ez a kulcs, itt indul el minden. Ez a But kezdet. write down what you think your natural giftings is, your life training. Írd le, hogy mi az a természetes képességeid, és mik azok a kiképzések, úgymond, amiben az életen már keresztül mentél. So I'm going to finish off now by telling you my story. Most hagyd mondjam el befejezésül nektek az én történetemet. And what it's going to do
I don't want you to necessarily just listen to my story. Nem csak azért, hogy meghallgassátok, I want you to see how God formed my natural giftings, hanem szeretném, ha látnátok, hogy Isten hogyan változtatta meg a természetes adottságaimat is, and my life training. és az életben hogyan készített fel, hogyan trénírozott engem. Because it will give keys to how you can find your assignment. Mert ez neked is egy kulcsot jelent majd ahhoz, hogy megtaláld a saját elhívásodat. So I grew up in a family. Én egy olyan családban nőttem fel. That sounds weird. Yes. Tehát egy családban nőttem fel, igen. Yeah, I didn't grow up with a pack of dogs or anything. Tehát nem egy kutyát, nem ilyen. It was a family, a human family. Tehát nem az őserdőben egy ilyen nőttem fel a kutyát, nem farkasok között. Yeah, that's a good point. All right. When I was growing up in school, Tehát amikor iskolába jártam, I was very shy. nagyon félénk voltam. And people used to judge me. A többiek állandóan kritizáltak. You will never amount to anything. Belőle soha nem lesz semmi. You've got nothing. Semmit sincs, semmi vagy. I was the shy kid. Nagyon félénk természetesen. If I walked into this room, Hogyha most ide bejöttem volna, I'd be up in the back corner. akkor azt ott a legtávolabbi sarokban. And I wouldn't talk to anyone. És senkivel nem beszéltem volna, senkire nem néztem volna rá. As I grew up Ahogy fölnőttem, and started my first job, amikor az első munkámat elkezdtem, I was scared. nagyon féltem. In my first job, I had to sell wine to people. Az első munkahelyemen az volt a feladatom, hogy bort adjak el embereknek. I had to go into rooms like this El kellett mennem egy ilyen terembe, mint itt, with 12 bottles of wine 12 üveg borral a kezemben, and present to everyone. és mindenkinek be kellett mutatnom ezeket a borokat. I was petrified. Nagyon féltem. I hated public speaking. Utáltam mások előtt beszélni. But this was part of my life training. De az életem kiképzéséhez ez hozzátartozott, hogy ezt megtanuljam. I got so nervous before I'd speak Mielőtt elkezdtem volna beszélni, olyan ideges voltam, that I'd take sips of the bottle before I spoke. és így beleittem a borokba, mielőtt elkezdtem volna beszélni. I had my own personal wine tasting. Megtartottam azért saját borkóstolómat előtte. True story. Így van, tényleg ez történt. After a while, I quit the job because I got scared again. Egy idő után abba hagytam, felmondtam, mert annyira féltem. I had 4 more jobs. Utána még 4 más munkahelyem volt. Each one I quit. Mindegyiket én abba hagytam. Because every job I got, they said, you'd be good at public speaking. Mert mindegyik helyen azt mondták nekem, hogy te jól fogsz tudni majd beszélni a nagy tömegek előtt. And I wouldn't do it. Én meg nem voltam rá hajlandó. Because I was told from a young age that I would never amount to anything. Azért, mert gyerekkorom óta mindig azt mondták nekem, hogy belőled semmi se lesz. I felt like David from the Bible. Úgy éreztem magam, mint a Biblia Dávidja. This judgment upon me. Állandóan rajta volt ez az ítélet, ez átok. And unfortunately, I listened to it. És sajnos hittem ennek. Then I started this other job. Utána voltam más munkahelyen is. And I had one employee. Volt egy alkalmazottam. And I thought, this is good. Azt mondtam, jó, ez jó. No public speaking. Nekem nem kell már beszélni a tömeg I előtt. was happy about this. Nagyon örültem ennek. And then after about 2 years, És 2 év után the team grew from 1 to 100. a csapatunk egy személyből 100 fősre nőtt. I went to senior leadership at a very young age. Nagyon fiatalon már vezető igazgatója voltam ennek a cégnek. And this was God showing me I had a natural gift of leadership. És ilyen módon mutatta meg nekem Isten, hogy természetes ajándékom volt arra, hogy vezető legyen. I didn't have to think about it or work on it. It was a natural gifting. Nem kellett, hogy gondolkodjak, hogy csináljam, mint csinálom. Ez egy természetes adottság volt bennem. Is this making sense? Ugye értitek? So think about your life as I go through this. Tehát, ahogy mentünk keresztül, te is gondolkodj a te életedre. And then they said to me, we want you to start doing speeches in our organization. Utána ezt mondták nekem, amikor idáig eljutottunk, most azt akarjuk, hogy te tartsál beszédeket, továbbképzéseket. I thought, oh no, I have to quit now. A cégnél. Mondtam, na akkor már mondok is föl. But I thought, I can't quit. De nem mondhattam föl. I had to face my fear. Szembe kellett néznem ezzel a félelmemmel. So I went and did all these courses and learned how to speak. Elmentem, beiratkoztam tanfolyamokra, hogyan kell beszédeket tartani. Because I knew I had to face it. Mert tudtam, szembe kell néznem ezzel a félelemmel. Then I started speaking at little events. Isten, ilyen kisebb rendezvényeken elkezdtem beszélni. And then I started getting invitations. Utána kaptam meghívásokat. So I worked out that public speaking was a natural gifting. És láttam, hogy valóban van egy ilyen természetes ajándékom, képességem arra, hogy nyilvánosság előtt beszéljek. I spoke at an event like this one day. Egy nap, pont egy ilyen hangterem előtt One of álltam my és first beszéltem. events.
One of my first events. Egyik ilyen első alkalom volt. And they put a lapel microphone on me. És ide tettek rám egy ilyen kis mikrofont. And they said, we're about to introduce you. És mondták, most bemutatunk téged. And I said, look, I need to duck off to the toilet. Mondtam, előtte, bocsánat, el kell mennem még WC-re. I know what you're laughing at. Lehet, hogy most nevetsz vagy. I ducked off to the toilet. Kimentem gyorsan a WC-re. I came back. Visszajöttem. I was walking down the middle aisle. Jöttem le a középső soron. And then all of a sudden everyone seems friendly with me. És ezt is látom, hogy mindenki nagyon barátságosan viselkedik vele. Yeah, they're smiling at me. Mindenki mosolyog rám. They're going, mindenki ilyen ismerően bólogat. I thought, this is unusual. Mondtam, hát ez elég szokatlan számomra. Why are they so happy to see me? Miért mindenki örül annyira, hogy engem lát? The MC called me over. És az MC rendező? Yeah, the organizer. A szervező előre hívott engem. And he covered my microphone. Letakarta a mikrofonomat. He said, let me tell you a secret. Azt mondja, hagyd mondjak neked el egy I titkot. said, okay, I like secrets. Oké, szeretem a titkokat. He said, you've just gone to the toilet with your microphone on. Úgy mentek ki a WC-ben, hogy élő adásban voltál, a mikrofonod be volt kapcsolva. True. Igaz történt. And I said, how many people heard? Megkérdeztem, hány ember hallotta? And he said, everyone. Mindenki! True story. Megtörtént. So this is why I use handheld microphones now. Ezért most már inkább ezért a nagy mikrofonokat használom, amiket az ember kezéből. Yeah. So after that, ezután, I thought I've got some giftings. most már akkor tudtam, van néhány ajándékom az Úrtól, talentumom. At that point, I gave my life to Jesus really. Ekkoriban adtam át igazából az életemet az Úr Jézusnak. And my life was transformed. Megváltozott az életem. I came into work the following day. Következő nap, amikor az megtörtént, mentem be dolgozni. And I resigned. És fel is mondtam. I felt God was calling me out to start my own business. Úgy éreztem, Isten elhívott arra, hogy a saját vállalkozásomat indítsam el. I started a coaching business in the 90s. Ilyen coachként, tehát ilyen tanácsadóként kezdtem el dolgozni, személyes trénerként, vagy olyan ilyesmi, a 90-es években. Everyone said it's impossible. Mindenki azt mondta, ez lehetetlen. The judgment came again. Megint jöttek ezek az ítéletek. David, you can't do that. Dávid, ezt nem tudod megcsinálni. You've got a good paying job. Neked egy jó fizető munkahelyed van. You've got wife and children. Feleséged van, gyerekeitek van. Do not go and start a business like that that's never been done. Ne menj ki, kezdj el valami új dologban, amit még senki nem csinált itt. But you know what? I knew who I was in Jesus Christ. De tudod mit? Én tudtam akkor, hogy ki vagyok Jézus Krisztusban. I thought, I have Jesus. Azt mondtam, ha Jézus az enyém, I don't need anyone else. akkor nekem másra már nincs szükségem. So we started this business. Elkezdtük ezt a vállalkozást. Within 1 year, Egy éven belül we just had massive momentum. hatalmas növekedésen mentünk keresztül. Speaking to CEOs, politicians, sporting people. Beszéltünk vállalatigazgatókkal, beszéltünk politikusokkal, sportolókkal. Called into boardrooms of corporations. Nagy vállalatok, vállalkozások vezetői tanácsához elhívtak bennük. And I was only a new Christian. És mindezt úgy, hogy fiatal keresztény volt. I remember standing in the room like this. Emlékszem, egy ilyen nagy teremben egyszer ott álltam. And after 6 days of coaching them on biblical principles, Amikor 6 napon keresztül tanítottam őket bibliai alapelvekre, which they didn't know were from the Bible, by the way. egyébként nem is tudták, hogy ez mind a Bibliából származik, csak úgy. It was covert evangelism. Ez egy ilyen rejtett evangelizáció volt. At the end of it, I shared the gospel. De a végén elmondtam nekik az evangéliumot. I shared how months prior I just come to Jesus. Elmondtam nekik, hogy néhány hónappal azelőtt hogyan fogadtam be Jézust. And there's secular people in the room. És ezek világi emberek voltak a teremben. And they just start crying. Elkezdtek sírni. And they, after we finished, Miután befejeztük, they come up to me. oda jöttek hozzám. And they go, we want to know your Jesus. Azt mondták, mi is be akarjuk fogadni a te Jézusodat. How do we do this? Hogyan kell ezt tenni? I was a new Christian. Új keresztény voltam. I said, I don't know. Azt mondtam, nem tudom. I've got no idea. Fogalmam sincs. I said, just start talking to Jesus. Mondtam, kezdtek el beszélni Jézussal. And maybe go to church. Vagy menjetek el talán valami gyülibe.
You know, sometimes we think we have to know the Bible perfectly Néha azt gondoljuk, hogy kívülről kéne tudnunk a Bibliát ehhez, before we go out and share Jesus. mielőtt elmegyünk és beszélünk Jézusról valaki. I had no idea. Fogalmam sem volt ezekről. A Christian guy came up to me. Egy keresztény lány odajött hozzám, He said, "You're an evangelist." és azt mondta nekem, evangélista vagy. I said, "What's an evangelist?" Erre azt mondta, az mi, hogy evangélista? He said, "Someone that preaches the gospel." Olyan valaki, aki ilyen predikálja az I evangéliumot. said, "What's the gospel?" Mondta, mi az, hogy evangélium? He said, "It's the good news of Jesus." Azt mondta, Jézus Krisztusról szóló jó hír. I said, "What's the good news about Jesus?" Mondta, hogy mi a jó hír Jézusról? He said, "Well, he saved you." Hát azt, hogy megmentették. I go, "Oh, yeah, I get that." Oké, ezt már értem. It was God training me for something bigger. Tehát Isten valami nagyobb feladatra edzett engem. I didn't realize it at the time. De akkoriban ezt még nem tudtam. Over the next few years, Következő években we ran the business. csináltuk ezt a vállalkozást. Great things happened. Nagyszerű dolgok történtek. Then we moved. Utána elköltöztünk. And God started, and then I became kind of lukewarm again. Megint langyossá váltam. And I found myself just drifting. Azt megint elsodródtam az úttól. So I got intimate with the Lord again. Utána megint belsőséges kapcsolatot alakítottam ki az Úrral. And He revealed to me the next stage of my assignment. És kijelentette neki az elhívásom következő szakaszát. He said, "I want you to fund the kingdom, Azt mondta, azt akarom, hogy finanszírozd te is Isten királyságát. bridge the church in the marketplace, A piac téren közd össze a gyülekezeteket, a gyülekezetet and He said, and do crusades." egymással, és csináltak ilyen nagy kampányokat. I didn't know what crusades were. Azt tudtam, hogy ezek nagy kampányok. I said to a friend, "What are crusades?" Azt mondtam a többieknek, családom, mit jelent az, hogy kampány? He said, "Google Reinhard Bonnke Barátaimtól kérdeztem, azt mondták, add be a Google-ba azt, hogy Reinhard Bonnke, and get on his mailing list." és az ő levelezési listájára iratkozzál föl. So I did that. Megcsináltam. I had no clue. Fogalmam sem volt. Now you've got to understand this. De meg kell értened valamit. I didn't feel qualified. Nem éreztem magamat alkalmasnak erre. I didn't feel like I had what it took to do any of that. Nem gondoltam volna, hogy én rendelkezem azzal az eszköztárral, hogy ezt megcsináljam. Maybe some of you feel like that in the room now. És lehet, hogy most is így érzed magad te is, mint én. It's very intimidating. Nagyon megfélemlítő érzés volt ez. But I decided to step out in obedience. Ugyanakkor eldöntöttem, hogy engedelmeskedni fogok, és megyek, követem őt. And as I did that, the favor of God started to apply to my life. És ahogy ezt megtettem, elkezdett növekedni Isten jó akarata, jó indulata az életemben. Because I was doing God's will. Azért, mert Isten akaratát tettem meg. And I was starting to do it God's way. És Isten útján, módján kezdtem el ezt cselekedni. Within 3 years, I went from having nothing in the bank to a $21 million business. 3 éven belül onnan indultunk, hogy nem volt egy fillér sem a bankszámlánkon, 3 évvel később $21 millió. And then what happened after that is, ami utána történt, az az volt, that confirmed in me my entrepreneurial gifting. hogy ez visszaigazolta számomra, hogy vállalkozóként is van bennem ajándék. Okay, you look for confirmation with your assignment. Nyilvánvalóan te is keresed a visszajelzéseket, hogy tényleg rendelkezel ezzel az elhívással. So I then get this, I thought, how am I going to do crusades? Akkor mondtam magamban, hogyan fogom ezeket a nagy kampányokat megszervezni. So I sent, Reinhard Bonnke had sent an email out to his whole database. Egy nap Reinhard Bonnke az összes partnerének kiküldött egy körlevelet. And it said he would like to train up 40 evangelists in Orlando. És elmondta nekik, hogy szeretne 40 evangélistát meghívni Orlandóba egy ilyen továbbképzésre. And I said to my friends, my pastors and friends, should I apply for it? Megkérdeztem a pásztoromat, barátaimat, küldjek egy jelentkezési kérelmet? And they said no. Azt mondták, nem. You ever had friends like that? Voltak ilyen barátaid neked is? That was confirmation I should do it. Na, meg volt a visszajelzés, tehát, hogy meg kell tennem. I applied. Elküldtem a jelentkezést. A reply came back within about 2 weeks, no. 2 héten belül megjött a válasz, nem veszünk fel. I told my friends, they said, I told you so. Barátaimnak nagyon jó, nagyon tetszett ez, mondták, ugye megmondtuk. I had really supportive friends. Tényleg nagyon támogató, ösztönző barátaim voltak. I thought, no, God has called me to preach the gospel. Mondtam magamban, de hát Isten elhívott, hogy az evangéliumot hirdessen. So I thought, how do I learn how to preach the gospel? Mondtam magamban, hát hogy fogom prédikálni az evangéliumot? I had banana trees down the back of my house. Elkezdtem, Banana trees. banánfák voltak elültetve a kertünkben. No banana trees.
Yeah? Nálatok is vannak banánfák. So I would go down the back and I would preach the gospel to the bananas. Tehát kimentem a kertünkbe hátul, és elkezdtem prédikálni az evangéliumot a banánfáknak. And I said one day, who wants to give their life to Jesus? Egy nap azt mondta, ki akarja átadni az életét az Úr Jézusnak? And one banana came forward. Egy banán előre jött. And the following day there was a mighty harvest. Egy banánfa kidőlt, és a következő nap hatalmas banán születre, aratásra került, begyűjtésre került. Yeah, come on. Na, megvolt. So, Come on, you got what? a whole bunch going. Yeah, I said there's a whole bunch gave their lives. Egy egész fürt, vagy nem tudom, hogy mondjam, fürtökben jöttek az ember, a banánok. It's okay, it's alright. Okay, we move on. Alright. So I'm sitting back down I'm sitting in my office. Ott ültem az irodámban. This email comes through. Egyszer csak jön egy e-mail. And it says Reinhard Bonnke had been out praying. Reinhard Bonnke elment imádkozni, vagy félrement. Imádkozni. And he felt not to leave out the Davids in the sheep pen. És úgy érezte, hogy nem szabad Dávidokat hátrahagyni kint a bárányokkal a mezőn. Those people that were anointed to preach the gospel but weren't in full-time ministry. Azokat az embereket, akiket Isten elhívott az evangélium hirdetésére, de még nincsenek teljes idejű szolgálatban. He said, based on that, Reinhard requests that you come to Orlando for 2 days. És ezért ez alapján Reinhard arra kért téged is, hogy gyere te is 2 napra Orlandóba. All glory to God, right? Dicsőség Istennek. Who did it? Me? Én intéztem el? No. Nem. It was the favor of God. Isten jó indulata volt. There was nothing I did. Semmit nem tettem ennek érdekében. My application, they asked me what my ministry name was. Megkérdezték a kérdőívben, a jelentkezési formulásban, megkérdezték, hogy mi a szervezetem, a szolgálatomnak a neve. I didn't have a ministry name. Nem is volt neve, még szolgálatom sem volt, nem, hogy neve. So I wrote down Hope Ministries. Leírtam reménység szolgálatra. Do you know why? Tudjátok miért? I was hoping I would get in. Azért mert reméltem, hogy lesz egy szolgálatom. True story. Reméltem, hogy fölvesznek. If you need marketing help, I can help you. If you need help with marketing, I can help. Okay. Hogyha a marketingben segítségem van szükséged, tudok neked segíteni. All right, I'm going to have to summarize quickly here. Most gyorsan össze kell foglalnom az üzenetet. Let's summarize in 3 minutes. 3 percben. Jó, összefoglaljuk. God confirmed in me then that crusades were part of my assignment. Isten tehát visszaigazolta, hogy ezek a nagy kampányok, evangelizációs kampányok részét képezik az elhívásomnak. Then I started getting invited to speak in groups like I am here around the world. Isten elkezdtek meghívni olyan csapatokhoz, csoportokba, ahol szerte a világon mindenhol szolgáltunk. To bridge the marketplace and the church. Hogy hogyan tudjuk az egyházban megvalósítani kint a piaci tevékenységet. And it was God confirming my natural giftings, my life training, all into one assignment. Így aztán Isten valóban a természetes adottságaimat, az élettapasztalataimat, az elhívásommal együtt mind összeforrasztott. You got to understand as I tell you this story. Ezt meg kell értenetek, ahogy elmondom ezt a történetet. I was the least likely person that could ever do this. Én a legkevésbé alkalmas vagy valószínűsíthető személy voltam, aki ezt meg tudta volna tenni. Over the past 4 years, Az elmúlt 4 évben God has taken me on an incredible journey. Isten egy valami hihetetlen utazásra vitt el. I wish I could tell you the detail, but I've run out of time. Hogyha mind elmondanám, nem is lenne időnk rá. But we have gone on, we have built businesses in online like selling, real estate, childcare, agriculture, a pile of a bank. We started a bank. Csomó mindent csináltunk, online cégeket alapítottunk, egy bankot létrehoztunk, mindenféle más üzleti vállalkozást létrehoztunk. And it's all to fund the gospel. Mindezt azért, hogy finanszírozni tudjuk Isten országát. That's what it's for. Erre szolgál az egész. And even as late as last year, Még a múlt évben is God confirmed Isten visszajelezte my assignment once again. még egyszer az elhívásomat. I realized looking back over the last 10 years, Hogyha visszanézek az elmúlt 10 évre, akkor rádöbbenek, we've conducted 19 crusades hogy 19 ilyen nagy kampányt szerveztünk meg throughout the whole of Africa.
egész Afrikában mindenütt. Touched about 20 million with the gospel. Mintegy 20 millió embert tudtuk megszólítani az evangéliummal. God has taken me from being broke and in debt and destitute. Isten egy olyan állapotból hozott ki engem, amikor egy fillérünk sem volt, csőd közeli állapotban voltunk. To running a multi-million-dollar business. Míg aztán egy ilyen sok millió dolláros üzleti vállalkozássá nőttük ki magunkat. And given me influence at a level that I never thought was possible. És olyan szinteken tudok befolyást gyakorolni más emberekre, amire soha nem is gondoltam volna, hogy lehetséges. Because of these teachings I'm sharing with you here today. Ezek miatt a tanítások miatt, amiket most megosztottam veled. At the end of last year we got invited to the White House. Az múlt év végén meghívtak bennünket Amerikában a Fehérházban. Because they were interested in the teachings that we were bringing around America. Azért, mert az ő érdeklődésüket is felkeltette az, ahogy mi Afrikában hirdetjük az evangéliumot, Amerikában hirdetjük az evangéliumot. This is God's favor operating. Látjátok, ez az, amikor Isten jó akarata megnyilvánul. This is God's favor. Isten jó indulata megnyilvánul. So to summarize, Tehát összefoglalva. finding your assignment is about 4 things. Tehát 4 dolog kell ahhoz, hogy megtaláld az elhívásodat. Intimacy with the Lord. Bensőséges kapcsolat az Úrral. Seeking prophetic word. Keressed, vágyjál ki profetikus kijelentést. And combining your life training and giftings. És az élettapasztalatodat és a természetes adottságaidat mind kombináld ezzel. And you will find it. És megtaláld az elhívásodat. Last thing I want to say. Utolsó dolog, amit szeretnék mondani. Why do I tell you this? És miért mondom el ezt nektek? Because every single person in this room, Azért, mert minden egyes személy, aki most itt van, you have an assignment that's just as important as mine or anyone else's in the world. mindenki rendelkezik, mindenkinek van egy ilyen elhívás, ami pontosan ugyanolyan fontos, mint az én életemben lévő elhívás, vagy akárki más életében lévő elhívás. Forget about comparing yourself to others. Hagyd abba azt, hogy összehasonlíts magadat másokkal. Seek Jesus with all your heart. Keresd Jézus teljes szívedből. And let him reveal your assignment. És engedd meg azt, hogy ő jelentse ki neked a te And elhívásodat. as you do it God's way, És ahogy Isten útján, módján teszed ezt meg, which I'll be talking on tomorrow, és erről majd holnap majd beszélni it fogunk, will attract his favor. akkor ezt magára fogja, rá fogja vonzani Isten jó indulatát. And you will bring glory to him. És dicsőséget fogsz adni ő neki, vagy dicsőséget fogsz adni, megteremni. I'll finish with this scripture. Még egy igét hadd mondjak el befejezésre. As you know the story of Gideon in the Bible, Ismertek a Bibliából a történetet. God reduced his army down to next to nothing. God reduced his army down next to nothing. Gedeon hadseregét Isten egyre kisebbé tette, egyre kevesebben voltak. And he defeated the Midianites. És a midianitákat ővelük győzte le ezzel a maritnyi emberrel. And the Lord said this to Gideon. És ezt mondta, a következőket mondta Isten Gedeonnak. You have too many warriors with you. Túl sok harcos van veled. If I let all of you fight the Midianites, Hogyha azt megengedném, hogy mindannyian harcoljatok a midianiták ellen, the Israelites will boast to me that they saved themselves by their own strength. akkor az izraeliták, Izrael népe azzal kevékedne, büszkékedne, hogy ők győzték le a midianitákat maguktól. What was God saying? Isten mit mondott ezzel? To Gideon. Gideonnak. He said, if I had given you a full army, Hogyha adtam neked volna egy nagy, teljes hadsereget, and you would have won the battle, és megnyerted volna ezt a csatát, you would have boasted that you did it in your strength. akkor azzal dicsekedtél volna, hogy te saját erődből tudtad ezt megtenni. But I reduced it down to an impossible task. De én lecsökkentettem a hadsereget számát, és ebből egy lehetetlen feladatot csináltam számodra. So I could get all the glory. Azért, hogy enyém lehessen a dicsőség, ugye Isten. Your assignment is mission impossible. Valóban egy mission impossible, lehetetlen küldetés a te elhívásod. But as you walk in it, De ahogy mégis jársz és hűségesen felvállalod ezt, and people see you do great things for the kingdom, és az emberek azt látják, hogy nagyszerű dolgokat teszel Isten királyságáért, he will get all the glory. ő lesz az, aki minden dicsőség lesz. Amen. Amen.